A Tamási IASZ Egyesület 3 taggal képviseltette magát Szlovéniában, a 3D IASZ világbajnokságon, ahonnan szép, csillogó érmekkel tértek haza. Alapjaiban a szervezettséggel mi nem voltunk nem megelégedve, úgy kell mondjam, de akik a tavalyi magyar versenyen, a magyar szekszárdi rendezési VB-n és EB-n itt voltak, azért azt mondták, hogy a kinti szervezés azért hagyott némi kívánnivalót maga után, tehát a magyar vendégszeretet azért itt is, tehát ezt mi is láttuk, hogy a welcome csomag mit tartalmazott, maga az egésznek a körítése, a megnyitó, utána az utolsó nap a záró esemény, tehát kicsit olyan szolidka, visszafogott volt, de hát valószínűleg a szlovénok ők ilyenek, nem mindenkitől várjuk el ugyanazt, amit mi adunk itthon. A maga a verseny az úgy érdekes volt, és fiúk is beszéltek róla, hogy tőlünk idegen kicsit az, hogy egy golfpályán volt ez megrendezve. A távolságok becslését ez nehézzé tette, az, hogy egy formára nyílt gyepen kellett megbecsülni az állatok távolságát, tehát jobban ezzel tudtak játszani. Az első kettő nap irdatlanul meleg volt, tehát ez is rányomta a bélyegét a némelyiknek a teljesítményére, az utolsó nap pedig egy nagyon nagy hidegfront érkezett éjszaka elsővel, tehát ott a harmadik nap már azért csúszás, mászás volt a pályán. Viszonylag viszont akkor születtek a legjobb pontszámok abban a hűvösebb időben. Tehát most ez is olyan, hogy ki hogy tud ahhoz alkalmazkodni, tehát a három napnak az összesítésében nagyon sokat lehet bukni, és nagyon sokat lehet nyerni, hogyha valaki azokhoz a körülményekhez tud alkalmazkodni. Én ugye nem tudtam velük menni, tehát segítő nem tartózkodhat a pályán független attól, hogy kiskorú az én gyermekem, aki versenyzett, de jó volt látni azt, hogy 6 fiatal, őkorabeli 10 és 12 éves gyerekekről beszélünk, fiúk, lányok vegyesen, osztrák, szlovák, magyar, osztrák-magyar, mert volt ilyen kettős kislány is velük, és a nyelvi nehézségeket áthidalva 3 napon keresztül ők egymást szórakoztatták, nagyon jó barátságok születtek, független attól, hogy azért egymással versenyeztek a 3 nap alatt. Megdicsérték egymást minden jó lövésnél, segítették egymást, vitték egymást csomagját. A versenyzők különböző kategóriákban álltak rajthoz a Szlovéniában megrendezett megmérettetésen. A VB-n is nem csak korosztályok, nemek, hanem íj nemekre is van elosztva ez az egész történet. És abból is mi a idézőjelben a legdrágább fajtáját űzzük, a csigásíjjal való lövöldözést. Tehát szülő mindig azt szeretné, hogy a gyereke nyerjen. Na most az első nap után ő egy kicsit rosszul mérte fel az első napot, és tetemes pont hátrányt szedett össze, amit a második két nap már nem tudott ledolgozni, független attól az ellenfelét el kell ismerni, hogy jobb volt nála. Nagyon jó barátság szövődött köztük, ő is egy magyar srác, tehát találkozni fogunk, mi már ezt lebeszéltük, hogy egyébként találkozni fogunk, ha lehetőségünk van versenyeken. Egyáltalán nem volt elkeseredve, nem az eredményt hajszoljuk, tehát ez egy olyan élmény volt neki, amire azt mondta, hogy ő inkább szeretne nemzetközi versenyekre járni. A csapattagok közül Robi fiatal felnőtt HU csigás kategóriában vágott neki a világbajnokságnak. Videókat kezdtem nézni YouTube-on, megtetszett, aztán karácsonyra kaptam egy íjat, és most már 6 éve íjászkodok. Sokat gyakoroltunk erre a versenyre, hát én ha összeszámolom, heti 1-2 edzés. És ez ilyen 2 hónapon keresztül durván. Első nap ugye regisztrálni kellett, az íjakat átnézték, sebességeket mértek, meg történt a regisztráció, és este 8-kor kaptuk meg a versenyre az indulást, hogy mikor kell indulni. 3 különböző pálya volt, mindegyik pályán más állatok, más távok, más helyszínen volt, hogy egy kastély körül zajlott a verseny, és ott építettek ki 3 különböző pályát. Hát felkészültnek éreztem magamat, de azért jól felkészülni egy ilyen versenyre nem lehet. Mert minden országban, mindenhol más a terepviszony, mások az állatok, amikre lövünk, változó. Első helyezést értem el a versenyen, erős versenytársaim voltak, nagyon büszke vagyok erre az eredményre. A mini HU csigás kategória Tamási indulója Uthel György Marcell volt, aki minden alkalommal örömmel fog íjat a kezébe. Azért is kezdtem el, mert így nekem nagyon megtetszett, ahogy így először a Robiék is lőttek, meg volt az, hogy a mamáiknál lőttünk először, meg ilyesmi. Már talán 5 éve én is íjászkodok, és
tényleg nagyon tetszett nekem is a sport. Jóval izgalmasabb egy edzésnél, de az edzésnek is van nagy lényege, mert az készít jobban fel a versenyre, meg nem mindegy, hogy mennyit edzünk, mert ha mondjuk én is jóval régebb, vagy nem annyira rég, annyira nem ijászkodtam, és látszott is az eredményemen. Eddig országos bajnokságon voltam, meg akkor a mostani világbajnokságon, suli ijászbajnokságon. Az ellenfelek erősek voltak, és második lettem. Hatan voltunk egy ilyen csigás korosztályban, voltak a CU-sek és voltak a HU-sak. Az ijász világbajnokság harmadik tamási versenyzője, Német István, aki veterán PBHB tradicionális kategóriában ezüstéremmel zárta az egyhetes megmérettetést. Ahogy a versenyzők fogalmaztak, nagyon sok tanulsággal tértek haza, a mentális felkészülés éppen olyan fontos, mint a felszerelés vagy az állóképesség.